Trilógia marad-e, vagy lesz a folytatása a legendás állatoknak? Ennek járunk utána, és még egy csomó más dolognak a mai videóban. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét itt a Two Generations csatornáján. Nemrég megnéztük a Legendás állatok Dumbledore titkai című legújabb Harry Potter verzum filmet, és nekünk tetszett, de a véleményünket nem mindenki ossza, sőt még az is felmerült, hogy esetleg nem lesz több része a franchise-nak. A mai videóból pedig megtudhatjátok, hogy miért. Nóri, te mit szóltál hozzá? Nekem tetszett. Szerintem hozta ezt a Harry Potter feelinget. Nem tudom, szerintem nem rontottak vele semmit. Szilvi? Szerintem is. Már csak így előjáróban, mielőtt úgy nagyjából felsoroljuk a tényeket, hogy mit kell tudni róla, és vajon miért maradhat el a következő betervezett 2 rész, ugyanis eredetileg 5 részre tervezték ezt a Legendás állatok sorozatot. Na most, amit tudni kell róla, hogy eddig negatív rekordot döntött a bevétel tekintetében mind a Harry Potter filmekhez, mind a Legendás állatok filmekhez képest, ugyanis csak 43 milliót hozott eddig Amerika és Kanada szerte, és világszerte pedig 194 millió dollárt hozott be, ami még mindig jóval kevesebb, mint az előző 2 résznek a bevétele. Lássuk még azok a tények, amik a film mellett szólnak. A filmet David Yates rendezte, aki az utolsó 4 Harry Potter filmet is rendezte már, illetve az utolsó 2 Legendás állatok filmet is, úgyhogy nem volt rossz kozekben az egész film. Zeneszerzés tekintetében pedig James Newton Howard, aki a 4 Hunger Games filmet, valamint a Christopher Nolan féle Batman trilógiából 2 filmnek a zenéjét közösen Hans Zimmerrel szerezte. Ő megint csak egy igazán profi. Igen, nem kispályás. J.K. Rowling, ugye zseniális író, a színészek nagyon jók voltak. Igen, mindegyik. Látszik a franchise érettsége és a sok tapasztalat, amit már gyűjtöttek a készítők a világban. A film minden tekintetben tehát érett, jól átgondolt és nagyon jól kivitelezett. Mads Mikkelsen, hogy Johnny Depp helyére lépett, nekem személy szerint nagyon tetszett, tehát én nagyra értékeltem azt, hogy sokkal emberibb lett Grindelwald és sokkal kevésbé mesebeli szereplő, de nem mindenki értett ezzel egyet. Igen. Bevallom, hogy Mikkelsen jobban játszott, nem egy kicsivel, hanem sokkal, de viszont szerintem nem volt helyes döntés az, hogy lecserélték, amiatt, a Johnny Deppet lecserélték, amiatt, ami az ő privát életében történik. Mert ugye ez volt a botrány, hogy azért rúgták ki, mert ilyen pletykák keringtek körülötte, és szerintem ezt az ő saját privát életét és a munkát, azt külön kellett volna választani, és ezért nem szabadott volna kirúgni szerintem. Igen, és hogyha már vele elkezdték, akkor lehet, hogy az lett volna a logikus lépés, hogy vele is fejezzék be. Igen. Mert ez így, hogy így hirtelen lecserélni, és még csak, tehát akkor a filmben legalább meg kellett volna valahogy magyarázzák, meg kellett volna okolni, igen. Hogy most miért néz ki másképp, mert oké, vannak olyan varázslatok, amivel ezt a filmbéli varázsló el tudja érni, hogy másképp nézzen ki. Mint az első filmben, ugye, Colin Farrell volt, igen, pontosan. És akkor legalább meg kellett volna magyarázzák, de így teljes hallgatás volt, mint hogyha, tehát ez egy picit hülyén jött ki. De el akarták volna tusolni egyszerűen. Ezzel elérkeztünk az egyik lehetséges okához annak, hogy miért lett ennek a filmnek kevesebb nézője. Igen. Nagyon sokan a rajongók közül olyan szinten lojálisak voltak Johnny Depphez, hogy azt mondták, hogy őket most már nem is érdekli a franchise, hogyha Johnny Deppet kirúgták belőle, sőt J.K. Rowling sem állt ki mellette, amikor lecserélték. Pedig ő nagyon szerette Johnny Deppet, és annak idején nagyon örült neki, hogy Johnny Deppet beválasztották a szereplőgárdába. Mégis, amikor Johnny Deppet kirúgta a Warner Bros., akkor nem emelte fel a hangját. Pedig ha ő közbeszólt volna, akkor valószínűleg visszavették volna. Igen, mivel ugye J.K. Rowling a Harry Potter most nagyon ott volt. Nagyon beleszólt, igen. És ott ő volt majdnem a főnök. Neked hogy tetszett Mikkelsen? Nekem, nekem mind a 2 nagyon tetszett. Tehát mind a 2 jó színész, nem is mondom, hogy nem. Nekem személy szerint jobban tetszett Mikkelsen alakítása. 2 különböző stílus egyszerűen. Teljesen különböző stílus. Van, aki pont azért szerette Mikkelsent, mert egy kicsit emberibb lett az egész karakter, van, aki meg pont azért utálta, mert túl emberi lett az egész karakter, és egy ilyen náci vezért, vagy ilyen politikust alakított inkább, igen, mint egy varázslót. Tehát igen. Nagyon sok olyan kritika érte ezt a részt,
hogy túl kevés benne a varázsvilág, és túl sok benne a politika, és túl sok benne az emberi világ. De ez szerintem is így volt. Tehát Johnny Deppnek a Grindelwaldja sokkal mágikusabb volt, sokkal... Igen. Ugye ő szereti túljátszani egy picikét a szerepeket, de szerintem ehhez a szerephez illet is egy kicsit ez a túljátszás, hogy az, nem tudom, jobban kijött belőle az őrültség, amit Grindelwald. Tehát Grindelwald úgy van leírva, mint egy ilyen őrült. Tehát, és ez Deppnél jobban átjött, mint Mikkelsennél, és sokkal inkább hasonlít a Voldemortra, szerintem. Nem vagy egyedül ezzel a véleményed, de ezt nagyon sokan osztják, ezt a véleményt. Sok kritikát láttam már róla, akik pont ugyanezt mondták, hogy nekik pont tetszett, hogy Depp egy kicsit túljátszotta. Nekem pont nem annyira tetszett, de ez teljesen ízlés kérdése. Más dolgok, amik még befolyásolták azt, hogy a filmet kevesen nézték meg, ugye a különböző karaktereknek a botrányai. J.K. Rowling, igen. J.K. Rowlingnak is volt egy hatalmas botránya nemrég, amikor a transzneműeket illette különböző megjegyzésekkel a Twitteren, ami hatalmas vihart kavart fel. Ezra Millert most legutóbb megint letartóztatták, mert valakit megint megtámadott egy szórakozó helyen. Azelőtt ugye az volt a botránya, hogy egy női rajongóját állítólag folytogatta és a földre lökte. A másik pedig a világpolitikai szituáció és az világ egészségügyi szituáció. Ugye Kínában a járvány miatt jelen pillanatban is 50%-a a moziknak be van teljesen zárva. Oroszországban a háború miatt nem engedik be a hollywoodi filmeket egyáltalán. Tehát két hatalmas piac, ezzel két hatalmas... igen, teljesen kiesik. Másik lényeges szempont az, hogy most már nem annyira nagy szám ez az ilyen varázslós, Harry Potteres cucc, mert már annyira olyan sokan megnézték, és már mindenki ismeri. Olyan sok volt belőle. Igen. Tehát már az embereknek magasabb az ingerküszöbük egyszerűen. Amikor igen. A Harry Potter megjelent, és ez az egész új volt. Akkor mindenkinek leesett a pofája, és csak így tátották a szájukat, hogy húha. De most már úgy csak így nézzük, és akkor... Tehát most már valami újat várnak az emberek egyszerűen. Hiába volt a film nagyon jó, hiába elejétől végéig vérprofi munka. Nagyon sokan azt mondták, hogy unalmas volt. Na, itt viszont szerintem nem volt. Nem tudom, nekem a CGI egy icipicikét, főleg azoknál részeknél, amikor azt az állatot így felfogták és megfogták a kezükbe, nem volt hiteles, mert túl könnyű volt. Tehát, mint hogyha volt egy ilyen kis állat, ami olyan úgy nézett ki, mint egy pici kis ilyen... Kis boci. Mint egy kis boci, vagy egy kis őzike. Uh-huh. És akkor azt, hogy mikor felemelték, akkor az nagyon túl könnyűnek nézett ki. Nem hiszem, hogy annyira könnyű volt. Ott kicsit, nem tudom. Igen, voltak esetleg ilyen kis apróságok voltak, de ha belegondolsz, hogy ennek a filmnek szerintem 70%-a a CGI volt. Igen, ezt el lehet nézni. Akkor ahhoz képest csak tényleg nagyon elenyésző kis apró pici hibák voltak, amik kizökkenthették az embert, de ez már egy kicsit ilyen szőrszál hasogatás kategória. Mert hogyha megnézed a teljes látványvilágot, akkor viszont vagányul nézett ki. Volt, igen, biztos. Másik óriási kritika még, ami a filmet illette, és én például bele se gondoltam eddig, de mikor meghallottam valaki, nem is tudom, Twitteren olvastam, vagy Redditen valahol olvastam, hogy valaki mondta, hogy nem volt szétválasztva a muglik meg a varázslók világa. Igaz. És ez nekem fel se tűnt például, de most, hogy belegondolok, tényleg? Igen. Tehát maga az, ami az egész Harry Potternek a quintessenciája, hogy két párhuzamos világ létezik, a varázslók meg a muglik világa, az itt egyszerűen valahogy hiányzott. Tehát oké, úgy érintőlegesen volt olyan, hogy átmentek ilyen varázsfalakon, meg mit tudom én, de nem volt olyan hangsúlyosan benne, mint ahogy benne volt igen, a Harry Potter filmekben. Igen, például ott a Jacobnak a boltja előtt, ott is az normál, az ugye a mugli világban van, mivel mugli, és ott előtte is ott varázsoltak meg minden, úgyhogy... Igen. Értékelésünk. Értékeljük akkor a filmet, lányok. Mit szóltatok hozzá, Nóri? Nekem tetszett, viszont olyan, hogy említettem meg engem ez a CGI egy iciki-picikét zavart, ahol nem volt tökéletes. Ez szőrszálhasogatás, de nem tudom. Úgyhogy én 9-est adok rá. Oké, 9, Szilvi? Én is 9-est adok rá, egy azért, mert ugye a CGI nem volt olyan szuper perfekt, meg azért, mert nem Johnny Depp játszotta
de az is... Tehát ez csak hiányzott végül. Igen, ahhoz már hozzászoktam a másik részbe. Én is egy 9-est adok, mert hideg fejjel belegondolva tényleg egy picit kevesebb volt benne a varázslat, mint amennyit kellett volna, és több volt benne a politika. Igen. Mindemellett nagyon jó film volt szerintem. Tehát konkrétan az eddigi legjobb legendás állatok film szerintem. Velünk pedig találkoztatok legközelebb itt a Two Generations csatornáján. Addig is ne felejtsétek el Feliratkozni. lájkolni és kommentálni. És követhettek bennünket Buy Me a Cafén, TikTokon, Twitteren, Instagramon. Hallgathatjátok a podcastunkat, ami minden 2 hétben megjelenik. Úgyhogy üdv a családnak, legyetek jók, sziasztok! Sziasztok!